Szóval megkaptad a demencia diagnózist. Most már egészen biztos, hogy családtagod vagy Alzheimer, ez a leggyakoribb diagnózis, tehát Alzheimer korban szenved, vagy pedig a második leggyakoribb az a vaszkuláris demencia diagnózisa. Ez a kettő azért eléggé eltér egymástól, de mind a kettő demencia, tehát mind a kettő nem szép szóval, de hát az elbutulást jelenti, a személyiség megváltozását és egy olyan élethelyzet változást, amire valószínűleg most még nem számítasz. Ebben a videóban elmondom neked a demencia 3 fázisát, az elejét, a közepét és a végét nagy vonalakban, hogy értsd, hogy mire lehet számítani. Mindegyik stádiumról fogok részletes videót is készíteni, ez most csak a big picture, tehát hogy lássuk, hogy egyáltalán mi áll előttünk a következő években. A demencia háztól házig, így szakmai körökben nagyjából az a nézet, hogy körülbelül 10 év. Ez azt jelenti, hogy a kezdeti tünetek megjelenésétől, ami egyébként már nem a demencia kezdete, hanem az már egy előre haladottabb stádium, amikor a környezet már látja, hogy itt valami nem oké. De mondjuk a kezdeti tünetek megjelenésétől a végig, a halálig, az körülbelül reálisan nézve 10 év. Természetesen tudjuk azt, hogy minden eset nagyon-nagyon más, attól is függ, hogy az illető hány éves, attól is függ, hogy milyen társbetegségei vannak, mert a demencia az csak egy ilyen, hogy úgy mondjam, egy ilyen alap, és arra még jöhetnek egyéb krónikus betegségek, általában a cukorbetegség szinte mindig a képben van, vagy valamilyen érrendszeri, szívvel kapcsolatos betegség, mert ezek közvetlen összefüggésben vannak. Szóval, hát ez áll előtted, nagyjából mondjuk azt, hogy 10 év, és ha a diagnózis a kezedben van, akkor szinte biztos, hogy beleléptetek a középstádiumba, mert olyankorra válnak nyilvánvalóvá a tünetek, és olyankor jön el az a pont, hogy már nem halogatható tovább a szembenézés. Szóval a demenciának, mint mindennek van egy eleje, egy közepe, meg egy vége. Az első stádium, a kezdeti stádium, az a stádium volt, ami a diagnózis megkapása előtt zajlott. Tehát amikor azt látod a családtagodon, hogy itt valami egészen bizarr és furcsa halmaza a dolgoknak történik. Tehát azt láttad, hogy anyukád, családtagod, akárkit, férjed, először is legszembetűnőbb tünetként mindent elfelejt. Oké, nem mindent felejt el, mert arra emlékszik, hogy mi volt gyerekkorában, meg az 50 évvel ezelőtti kiránduláson, de hogy mit mondtál neki 3 perccel ezelőtt, hogy bevette a gyógyszert, hogy evette már reggelit, hogy egyáltalán lehetett volna vele jól kommunikálni, ezek sajnos megszűntek, és tele volt, de tele konfliktussal az életetek. Nem csak azt láttad, hogy kognitívan változott, tehát így a megértés, tanulás, megjegyzés témakörében, hanem azt is láttad, hogy lényegesen nehezebb eset lett. Tehát például olyan konfliktusok történtek, amik addig nem, olyan típusú konfliktusok történtek, amik addig nem. Megváltozott a kezdeti stádiumban a pénzhez való viszonya. Tehát elfelejtett fizetni a boltban, elfelejtette befizetni a csekkeket, itt-ott kénzpénzt találtál a lakásban, elfelejtette a PIN kódját, a boltban hosszan állt a pénztárnál, és utána nem tudta, hogy mit kell csinálni. Még az is lehet, hogy ilyenről is hallottam, hogy lopásért elkapta a biztonsági szolgálat, miközben nem akart lopni, csak akkor már az agyi változásai miatt elfelejtett fizetni, vagy nem látta át az egész kontextust. Tehát, hogy ugyan részben még oké volt, még az is lehet különben, hogy dolgozott, mert a jól begyakorolt cselekvéseit azokat még ugyanúgy vitte, mint korábban, de már nem tudott megtanulni új dolgokat, mert a fia vett neki egy új telefont, és azt mondta neki, hogy apu, ezt nyom meg, ha föl akarsz hívni, és valahogy nem ment át mégse, hogy mit kell vele csinálni, pedig egyszerű. Vettetek egy új mikrót, és nem tudta kezelni, vettetek egy mosogatógépet, és kiborult tőle, hogy de hát nem így szoktunk mosogatni. Tehát ilyen
csökönyösödöttebbé vált valahogy, merevebbé, nehezen kezelhetővé, de azért még élte az életét, és a család úgy összevonta a szemöldökét, meg az is lehet, hogy a családon belül testvérek között lettek konfliktusok, mert te így beszélsz apuval, te úgy bánsz apuval, apunak valami baja van, de nincs baja, te mindig dramatizálsz. Tehát, hogy volt egy kicsit ilyen tébolyult korszak, amikor bizony láttad, hogy baj van, de még nem tudod benned megfogalmazódni az, hogy mi, csak azt tudtad, hogy baj van. Ez a kezdeti stádium. A kezdeti stádium az egészen addig szokott tartani, amíg nem történik valami nagy dolog. És ez a nagy dolog, ez lehet akármi. Ez lehet az, hogy kikapcsolták a gázt, mert másfél éve nem fizette be, mondjuk. De az is lehet, hogy okozott egy autóbalesetet, mert hát nem volt még meg a diagnózis, ő nem látta be, hogy már nem tud olyan jól vezetni, és történt valami. Az is lehet, hogy valami óriási konfliktus volt a családban, és valaki észbe kapott, hogy ez most nem olyan konfliktus, mint szokott lenni, ez valami komolyabb és más jellegű dolog. Az is lehet, hogy valamiféle pénzzel kapcsolatos, ez nagyon gyakori egyébként, eltűntek pénzek, és akkor a családtagok megvádolták egymást, és eljött valami olyan pont, amikor azt kellett mondani valakinek, hogy ez biztos, hogy valami nem oké, és akkor valahogyan elvittétek orvoshoz, és megszületett a diagnózis, hogy Alzheimer-kór, vagy vaszkuláris demencia. Na most ez az a pont, amikor el kell dönteni, hogy mi legyen tovább. Mert az látható, hogy az illető egyszerűen nem tudja a hétköznapi életét tovább úgy élni, és a környezete is látja már ezt. Ezek a gondok ilyenek szoktak lenni, hogy nem veszi be a gyógyszereit, vagy 5-ször veszi be ugyanazt. Ugye az emlékezetromlás miatt nem tudja ezt a struktúrát megjegyezni. Valahogy szétesnek a napok, ez a rendszer, hogy reggel, délbe, este, ez nincs meg a továbbiakban. És akkor ugye mondjuk a gyógyszereit nem szedi, vagy túlszedi, és akkor ezzel romlik mondjuk a cukorbetegségének az állapota. Az is lehet, hogy égve hagyta mondjuk a gázt. És szerencsére ugyan a ház nem robbant fel, de éppenséggel ez is megtörténhetett volna, és amikor ezzel szembesítitek, akkor hárít, és tagad, és nem, és ti vádaskodtok, és különben is miattad van. Nem én voltam, ő volt, mindenki már. Tehát nem úgy reagál, hogy gyerekek, úristen, tényleg ezt most eltoltam, és csináljunk valamit, hanem azt látod, hogy hárítja ki a külvilágra, és azt mondja, hogy nem én voltam. Ez bármilyen furcsa, ez egy demencia tünet. Tehát olyan, mintha a hozzátartozód ilyen válogatott módszerekkel akarna kínozni téged, az a benyomás, de nem az történik, hanem ez egy demencia tünet, és igazából ő tényleg nem látja be, mert tényleg nem emlékszik, és ezek azért vannak, mert az agyi leépülése folytán ezek a tünetek jelennek meg. Tehát azért nem emlékszik, mert az agyában az emlékező központ elromlott, hogy úgy mondjam. Azért nem látja be, mert az agyában itt elől a belátó központ elromlott. És ezek a betegségnek a tünetei, és ezek a fura megnyilvánulások, ezeket mindig az magyarázza, hogy a háttérben folynak ilyen káros, toxikus agyi folyamatok. Ez a demencia maga. Ez tehát a középstádiumnak az a kezdete, amikor el kell dönteni azt, hogy és mi legyen, ki lesz vele, ki fogja kezelni a pénzét, egyáltalán mi lesz. A középstádium az a demenciának a leghosszabb időszaka, tehát hogyha azt mondjuk, hogy ezt a 10 évet, amit az elején említettem, vesszük figyelembe, akkor a középstádium az mondjuk olyan 6-8 év körül lehet. Tehát ebből az következik, hogy nagyon fel kell készülni erre az időszakra, és a felkészülésnek az az alapja, hogy megértsd, hogy mi fog történni, hogy mi a betegségnek a lefolyása, ami persze kombinálódik az illetőnek ugye az alapszemélyiségével. Úgyhogy mondok néhány dolgot, ami a középstádiumban egészen biztosan meg kell, hogy történjen. Tehát első és legfontosabb, nem lehet egyedül hagyni, mert önmagára is veszélyes tud lenni, és egyáltalán a hétköznapi életét nem tudja már vinni. És akkor innentől kezdve el kell dönteni, hogy és most mi legyen. Ki az, aki vele lesz? Tehát családtag lesz vele? Fogadunk mellé valakit? Vagy, és itt egy nagyon fontos ilyen mentális shift is be kell, hogy következzen benned, egy mentális váltás,
hogy be kell tenni, gondolni kell arra, hogy szükség lesz majd intézményi ellátásra. Szükség lehet. Ha intézményi ellátásban gondolkodunk, akkor ez azért olyan nagyon nehéz, mert most kaptad meg a diagnózist, tehát még meg is száradt rajta a tinta, és akkor már azon gondolkozunk, hogy anyámat intézménybe rakjam. Ez nagyon nehéz így valahogy magadban helyre tenni, de muszáj, hogy helyre tedd előbb-utóbb, nyilván aludjál rá egyet-kettőt, de azért muszáj, hogy helyre tedd, mert el fog jönni az a fázis, amikor nem lesz esetleg más megoldás. Azért nem, mert tényleg elviselhetetlen lesz a helyzet, például azért, mert nem alszik éjszaka, és nem lehet tőle aludni. És egy ember nem alszik, akkor az szétesik, mentálisan tönkre megy. Ezt sem magadat nem teheted ki ennek, se a családtagot, leginkább egyébként magadat, de erre gondolni kell. Aztán lesz olyan, vagy lehet olyan, hogy nem bírod fizikailag, mert emelgetni kell, mert a demencia a mozgás központjára is ugye hatni fog, tehát leromlik, nem tud mozogni, és még nem tud felállni egy fotelból, és föl kell húzni. És ez senkinek nem jó. Nem is szabad egyébként felhúzni, mert kárt tehetsz benne, tehát ez már szakember kell, lehet, hogy ketten kellenek hozzá, és te meg vagy egy 60 kilós nő, ő meg egy 90 kilós férfi, fizikailag nem bírod, nem jön ki a matek egyszerűen. Tehát muszáj ezekre gondolni, hogy el fog jönni az a pont, amikor sem mentálisan, se testileg esetleg nem bírod, és muszáj az intézményi ellátásra legalább gondolni. Még ha távolinak is tűnik ez, vagy egy fölfoghatatlannak, hogy ez meg fog történni. A másik, az otthonokban hosszú várólisták vannak. Különösen azokban, ahol jól csinálják a dolgokat. És ez egy nagyon fontos szempont, mert ha eljön az az idő, hogy el kell a családtagodat helyezni egy otthonba, akkor nyilván azt szeretnéd, hogy neki is jó legyen, te is akkor vagy nyugodt. Ezt az intézményt meg kell találni. Meg kell találni, hogy hol van. Hogyha sikerül elhelyezni, akkor tudod ellátogatni. Hogy pénzügyileg mindez hogy fog kinézni. Hogy a várólista milyen hosszú. Hogy mondjuk föl kell venni már most a várólistára, mert majd 5 év múlva lesz esélye. Mert kihalásos alapon működik az intézmény. Tehát rengeteg gyakorlati teendőt kell átgondolnod ezzel kapcsolatban, amik most így rád borulnak és ömlenek, és nem is akarsz velük foglalkozni jogosan, és ne is tedd most azonnal, de bele kell tenni abba a mentális dobozba, hogy bizony 1-2-3 hétnyi pihenő után kell ezen gondolkozni, és meg kell beszélned a családdal. A következő dolog az talán még inkább a kezdeti stádiumnál lenne fontos, bár így átlóg a középstádiumba a jogi része a dolgoknak. Tehát van egy demens hozzátartozód, akinek a nevén van például egy ház, vagy autó, vagy a közművek. Na most ő el fog jutni abba a stádiumba, hogy nem tudja, hogy mit ír alá, bármit aláír, vagy semmit nem ír alá, vagy megint csak hárít, hogy nem vagyok én, ne nézzetek hülyének, és így tovább. A legkülönfélebb jogi dolgok tudnak adódni ebből. Tehát adódhat például egy ilyen nagyon apróság, hogy mondjuk az ő nevén van az internet, és akkor mondjuk ez egy konkrét életből vett példa, és akkor elveszik a jelszó. És a jelszót azt a cég csak neki adja ki, csak annak, akinek a nevén van. És ő meg már nincs olyan állapotban, és akkor ott álltok, hogy nincs jelszó az internethez, és nincs internet, pedig fizetitek. Ez egy nagyon egyszerű eset. De vegyünk egy szélsőséges esetet. Egyedül élő középsúlyos demens, lakásmaffia. Megorrontja, oda mennek, aláíratják fel a lakás adásvételi szerződés, 100 forintért eladta a házát, ami 50 milliót ér, és minden oké, mert a magyar jog ezt, hogy valaki demens, ezt nem kezeli külön. Nincs ilyen. Tehát neked kell rá vigyázni, neked kell rá arra gondolni, hogy ezek a dolgok megtörténhetnek. Most 2 ilyen szélsőséges példát mondtam, egy pici dolgot, ami nem is annyira pici, mert internet kell és kész, meg egy ilyen nagy dolgot, hogy lakásmafia, de a 2 között bármi előfordulhat, becsengetnek hozzá, látják, hogy egy kicsit olyan, kicsit bolond a néni, és akkor akár csak bemennek a lakásba és elveszik a pénzét, vagy eladnak neki teljesen fölösleges dolgokat. Tehát olyan dolgok történhetnek meg, amikre az ember a legvadabb álmaiban sem gondol, és megtörténik. Tehát a középstádiumnak a legeslegfőbb feladata az az, hogy
valaki gondját kell, hogy viselje valamilyen módon a demensnek. Kezdetben még lehet, hogy elég az, hogy mondjuk odamész reggel este és segítesz neki mosakodni, vagy a gyógyszereit beadni, vagy kaját vinni, de ez is ugye rosszabbodik, a demencia progresszív, tehát megy előre a maga útján, és lesz olyan időszak, amikor 24 órás felügyelet kell, erre muszáj gondolni. És akkor egy pillanatra megállok a végstádium előtt, arra kérlek, hogy ha hasznosnak találod ezt az információt, akkor nyomd meg a feliratkozás gombot, mert jövök hasonló videókkal, úgyhogy kapjál róla hírt, hogy mikor töltöm fel a videót. És akkor nézzük az utolsót, a végstádiumot. Hogyha azt mondtuk, hogy a középstádiumnak ez a kezdeti pontja, az, hogy nem lehet magára hagyni, akkor a végstádiumnak a kezdeti pontja az, hogy nem tud mozogni. Ez egy olyan marker, ami ugye nagyon erősen meghatározza a dolgokat, tehát ágyhoz kötött lesz, és akkor onnantól kezdve, hogy valaki ágyhoz kötött lesz, erősen felgyorsulnak ezek a folyamatok, amik végül a halálhoz fognak vezetni, mert a nem mozgás, a mozdulatlanság az fel tudja gyorsítani ezeket a folyamatokat. Sokszor kezdődik egyébként a végstádium egy eséssel, ami azért annyira rossz demenciában az esés, mindenkinek rossz, tehát az esés az egy traumatikus dolog, de demenciában hozzájön még valami, ami egészséges embernél nem. Demenciában az történik, hogy az agy összemegy méretében. Tehát úgy néz ki a koponyában az agy, hogy van az agy és a koponya között egy folyadék, ami védi az agyat. És egy egészséges ember, hogyha beveri a fejét, is elég nagy károkat tud okozni, de hogyha egy demens elesik, akkor az agya nagyobbat rázkódik a koponyában, mert kisebb lett. És az akkora trauma az agyának, meg az egész szervezetnek, meg neki is pszichésen, hogy az esés általában egy nagyon erős romlást hoz, és nagyon sokszor úgy kell rá gondolni, mint a vég kezdete. Ezért aztán az esést minden eszközzel meg is kell előzni, de a lényeg az az, hogy amikor elveszíti az illető a mozgás képességét, akkor onnantól szinte biztos, hogy nem jön már vissza. És akkor az egy harmadik stádium, tehát ez fog elvezetni a véghez. Nyilvánvaló, hogy olyankor már vagy intézményben van, vagy kórházban van, vagy ritkább az, hogy otthon van, de az is előfordul. És hát olyankor már nincs más dolgunk, mint ott lenni mellette, addigra már nyilván lezajlottak a konfliktusok, mert középstádiumban rengeteg konfliktus van, rengeteg. Ezért kell magának ezért kell a gondozónak annyira vigyáznia magára, mert ezek a konfliktusok tényleg tönkre tudják tenni az ember életét. És végstádiumban már általában megszűnik ugye a mozgás, a beszéd is szinte biztosan, hogy leépül, és hát van egy ilyen vegetálós időszak, amikor etetni kell, itatni kell, mozgatni kell, ágyban kell mosdatni, és aztán be fog következni a vég. Szóval erre számíthatsz. Én azt gondolom, hogy ennek az egésznek a legesleg embert próbálóbb időszaka az a középstádium, és ezért a középstádiumról több videót is fogok készíteni, annak részleteiről, arról is, hogy a demenssel mi történik, meg arról is, hogy egyáltalán mit kell ezzel csinálni, vagy mit lehet az elviselhetőség érdekében csinálni. De hogyha összefoglaljuk, akkor azt tudom elmondani még egyszer, hogy ha most kaptad meg a diagnózist, akkor oké, pihenj egy kicsit, aludjál erre néhányat, de mindenféleképpen kezdjél el tájékozódni abban az ügyben, hogy mire számíthatsz az adott betegség lefolyásában. Ha Alzheimer kórja van a családtagodnak, akkor az azt jelenti, hogy nagyon fel fognak erősödni a személyiségváltozások nála. Egy ilyen nagyon, önmagának egy ilyen rosszabb verziója lesz. És ez egy ilyen nagyon ilyen lassú, de biztos módon előre haladó betegség az Alzheimer-kór. Ha vaszkuláris demencia diagnózist kaptál, akkor körülbelül ugyanezt tudom elmondani, annak a lefolyása viszont kicsit jobban kileng. Tehát lesznek benne ilyen nagy érzelmi kilengések, van, amikor a vaszkuláris demens így
megvilágosodik, és elkezdi látni saját magát kívülről, ez egy nagyon nehéz pillanat tud lenni, tehát egy vaszkuláris demenciánál erre fel kell készülni, mert a kettőnek más a mechanizmusa. Az Alzheimer-kórnál az van, hogy az idegi változások, az agyi változások, tehát az idegsejtek halnak el leginkább, meg az idegsejtek közötti kommunikáció szűnik meg, és hogy hétköznapi nyelven mondjam, felgyűlik egy csomó kosz az agyban, az Alzheimer-kór esetén. A vaszkuláris demenciánál viszont az van, hogy az agynak az érhálózata károsodik, és ezáltal egy más tünettípusokat tud produkálni, de alapvetően a demencia az demencia, és a stádiumai körülbelül ezek lesznek, amiket most elmondtam. Úgyhogy remélem, hogy hasznos volt a videó. Figyeld a csatornát azzal, hogy feliratkozol, ezzel segítesz magadon, mert mindegyik fázisról külön-külön beszélni fogok. Külön-külön fogok beszélni a tünetekről, hogy mikre számíthatsz. Úgyhogy én most abban a reményben köszönök el, hogy megint tanultál valamit, és segíthettem a demencia megértésében. Hamarosan találkozunk a következő videóban. Sziasztok!